Na, igen, csinálj mindent, mehetünk. Jó. Hát, hogy hol nyomlom minden. Micsoda? Hát, vezess. Hát lefelé, majd fenn már elviszem, de itt azért majd figyeljél, persze. Te 8 kör alatt már lehet, ez az. Hát oda elértük és szépen átengedjük meredekbe. Csináljad. Hogy magától csinálja? Hát de tartsad az irányt, tartsad a visszintest, tartsad a sebességet. Kicsit kapaszkodjunk rá. Olyan, mintha fent fújna a szél egy kicsit, ugye? Hát az lehet. Magassági félnél van. Ez csak az inverziót? Leoldott? Hát nem, leoldottunk. Na csináljad. Tartod a 70-et, 75-ös. Most azt mondta, hogy 75, igen, jó. Bukfencezni nem eljél, dugózni sem lehet. Megígérje. Akkor jó. Ha nem nagy gond, ott a felső ablakot tekerd már be, azt a kis szellőzőt ott előtte. Aha. Másik van, nagyon ide bassza, de ahhoz, hogy lefújja a párát, ahhoz meg kell. Nézzél vissza, startolójelzés nincs. Magasságon. Már ha iskoláznánk 400, tök jó. Na csinálj egy iskolatőt. Még már forduljak? Nem, hát tudod te Indrén. Hát ki emlékszik, hogy hol vannak a fordulók? Úgy sákánnyal, nem, annak nincs helye. Az mindig amor, mindig függ a magasságtól, a széltől. Most a golyót nézem, hogy jó legyen. Ezt a levegőt csinálja? Igen, mozog a levegő. Aha. Én nem nyúlok bele. Meg mozog is, hát az előbb ott termékeltek, ott a város felett valahol, pont valahol itt irányba. A golyó ez be van fagyva. Lehet? Miért van kint a oldalt? Hát te teszed oda. Hát mi szintesen repülök. De csüssz, attól még Hát, de mit tőcsöltök? figyelj. Látod, mozdul. Mozog. Na, így van középen, látod? Aha. Tehát fúj a szél és rá kell tartani egy kicsit. Aha. Itt fent fúj a szél amúgy szerintem, mert nem tudnánk ilyen magasra csőrölni anélkül szép csendben. Mondta, fordulni kell, mert ezeket én nem tudom még megítélni, a sárkány az... Majd én szólok, úgysem megyünk innen. Az nagyon azt tudod... Másképp, hát Mi most meg gázok van. volna. Az azért kurva nagy segítség. Alacsony vagyok, na, szúrok egyet. Hát persze. Ja, ez a kamera működik? Igen. Az anyárat, a hangot is fel lesz. Biztos igaz. Kicsit visszaléptem, mert a golyó... De most jó helyen van a golyó, látod? Belejöttél lassan. Érdekes, hogy vízszintesen kimegy a helyére. Jó, Kicsit gyorsan. már most a negyedik után 80-90 közé. Igen? Olyan magasan vagyunk még. Sebességed nem csak 90 maradjon? 90. 85. Most 90. Aha. 95. Kicsit meg kéne nyomni, nem? Vagy jó van így? Jó lesz az.
megtöröd egy picit, így nem, de nincs túl jó mozdulat. Mert már kötélőjéket túl szóval nem tudom. Ügyes voltál. Te csináltad? Hát itt a vége fel, mintha lehet volna segíteni. Lehet, hogy kellett is, hát nem.